Nagyon rövid is. Nyugodtan mászhat rajta. Nonókám a VUK pályán mászik. Törpapa pályán már sikeresen fölmásztunk. Bátrabban lemászik, hogy azaz, tartalak, bátran. Jó, úristen! Jézusom! No, nagyon ügyes vagy. Fú! Lépjél úgy! Jaj, nagyon ügyes vagy! Nagyon jó volt! Hátra! Hátra dől! No, a talpadat tedd neki a falnak! Úgy! Azaz! Olyan, mintha fölállnál, no, ne úgy! Nonóka, álljál föl! Álljál már föl! Úgy! És nyújtsd ki lábad! Úgy! No, ne a térdeden, hanem álljál lábra. Úgy, és most gyalogoljál le. Úgy. Na, ez így jó, Nono. Ügyes vagy. Jaj. Ügyes volt. Nagyon ügyes voltál.